Mi volt 1956 barátom? Múlt, ami elmúlt. Egy nép, amely elhúlt. Hol volt, hol nem volt. Se élő, se holt. Elfelejtetted a tettet, amikor a semmiből sok ember valamit teremtett. Sokáig nem is lehetett hallani, hogy mi volt ez a valami. Csak egyszer nyílnék, minden évben négyszer virágba borulnék. Nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek. Mindig nyitva állnék, akárhonnan jönne, bárkit beengednék. Nem kérdezném tőlem, hát téged kik küldött, akkor lennék boldog, ha mindenki eljön. Akkor a nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék. Megértő szemekkel átnéznének rajta, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam. Mindenféle szélnek. 1956. október 6-án a Kerepesi úti temetőben 100 000 ember jelent meg, hogy elbúcsúztassa a koncepciós perben halálra ítélt Rajk Lászlót. A sokaság csendjében ott vibrált a feszültség. Szabadságot, demokráciát, nemzeti függetlenséget. A bentérre érve vágták ki a zászlókból a gyűlölt szovjet mintájú címert, és felröppentek a lyukas zászlók. Döntsd el, magyar! Mondd ki a szót! Itt visszalépni nem lehet! Az ifjúság a célszíve, a forróságtól megrepett. Döntsd el, magyar, döntsd el, diák, és vonjuk lánccá a kezünk. Döntsd el, ki élsz itt honban, velünk jössze, vagy ellenünk. Ébredj, magyar, ma aludni gyalázat, vakondok szerep. Jöjj el közénk égő szívvel,
emeld fel büszkén fejed. A tömeg a két gyűlölt szimbólum, az élőgerő és a halott bálvány Sztálin ellen fordult. Sötétedéskor eldördültek az első lövések. Megindult a fegyveres harc a rádiónál. A tömeg ledöntötte Sztálin hatalmas szobrát, majd feldarabolták. Kire lövetsz, belügyminiszter? Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva ti megbukott miniszterek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert vertél szívünkre, merre futsz? Véres volt a kezed, már régen Gerő Ernő. Csak ölni tudsz lobogót. A három szín lobogó mellé tegyetek három esküvést. Sírásból egynek tiszta könnyet, s a zsarnokság gyűlöletét. S fogadalmat, te kicsiny ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy a Pesti utcán hult a vér. Gondolj, Jenő, októberi álmok. Őszi rózsás volt a század minden forradalma, október súlyos felhői alatt. S nem láthatott mást az Isten, fekete szárnyú, káromló madarat. Október vérrózsás arccal, lyukas lobogókon át sejdített csillagot, balgatag. S cipelte mázsás szövésű álmát, bodzás temetőkben bújdosva, hallgatag. Elindultunk, és néztük, hogy török egy helikopter a város fölött. Kocsikon fegyver, tankok, katonák vonultak a Szabadsághídon át. A rádióban dobolt a gyászzene, szél fújt, a város vad lélegzete. Esőben csillogtak a háztetők, amikor megálltunk a tér előtt. Sötétedett már, nem láttuk a vért, csak a gyertyák lobogtak a holtakért. S nem tudtuk, hogy ki ölt, s ki a holt, hult az eső, halottak napja volt. Üszkös, fagyos Budapestre, oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillog a karácsony, nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, didergés, éjség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék, szólj hangosan az éjszakából, angyal, vigyél hírt a csodáról. Böld szó, fotó,
ősök vigyázzák, leletükkel állnak strázsát, mert csillag így hasad a hajnal. Mondd meg nekik, mennyből az angyal. Eisenhower amerikai elnök közölte, nem tekinti Kelet-Európát, köztük Magyarországot katonai szövetségesének. Ezzel a kijelentéssel szabad utat nyitott Hruscsov előtt, hogy Magyarországon helyreállítsa a szovjet hatalmat. November 4-én nagy erőkkel indult meg az orosz csapatok támadása. Kegyetlen megtorlás következett. Eredj! Szállj, mint a fecske délnek, vagy északnak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol fészekrakó vágyait kibontod. Ne sírj, kedves, ne nézz hátra, ölel. Utoljára boldog veled, és mintha nem.